engem kért meg arra, mondjam el helyette, hogy kedves minnyájukat mennyire szerette. Búcsúzz el édesapától. Most, midőn elmegyek, te vagy nekem minden, kedves édesanyám, áldjon meg az Isten. Pusziljátok meg egymást. Hát így elbúcsúztunk ettől a háztól, kedves Ezen tisztelt háznál kívánunk jó napot! Hallgassák meg, kérem, e szerény kis szózatot. Tisztelettel jöttünk eme kedves házba, mint ahogy látjuk, nincs hiány se vendégségbe, se názba. Ő lenne a mennyasszony Nász Nagy Ura? Hasonlít, de nem. Nem, Nász Nagy Ura. 20 év múlva. Ez jó lesz. Vőlegény urunk, ez a mennyasszony? Ő lenne a te szíved választottja? Azt hiszem, még mindig nem. Nagymamának. Nem az igazi. Azt mondja a vőlegény urunk, hogy nem ő a mennyasszony. Hát akkor mit csináljunk? Visszamegy. Hát biztos, hogy van mennyasszony, kell lenni mennyasszonynak. Vőlegény urunk, ő lenne a mennyasszony? Igen. Biztos? Megfelel? Megfelel? Meg, jó lesz. Kedves vőlegényünk, átadom a párod, azt, hogy megcsókolhass, bizonyára várod. Szívetek verése összecsengve dobog, kívánom az életbe, legyetek boldogok. Kedves édesanyám, ki életet adtál, hosszú időn keresztül szíved alatt hordtál, ha megbántottalak, s engedetlenségből szomorítottalak, te tőled én most bocsánatot várok, Istentől megáldva minden jót kívánok. Kedves édesapám, tőled is búcsúzom, megköszönöm neked is mindazt a sok szépet és jót, amit értem tettél évek hosszú során, hogy fölneveltél, hogy vigyáztál rejám, mint egy virágszállat mindentől megóvtál, hogy boldogok lehessünk, arra iparkodtál. A sok jó áldása fönn a Jóistennek, azokkal tégedet kívánom, áldjon meg, míg e földön élek, mindig hálás leszek, apai hű szíved feledni nem lehet. A gyermekkornak vége, én most már elmegyek, de a sok szépre jóra visszaemlékezek. Szeressük egymást és kedves szüleinket, hogy a sors se tudjon szétszakítani minket. Kedves jó nagyszülők, hozzátok is szólok, lábaitok elé virágokat szórok. Megvetettétek nekünk jövőnk boldog ágyát, megjártátok értünk az élet Golgotáját, a sok jó munkátokból olyan jó lett minden, kedves jó nagyszülők, áldjon meg az Isten. Mamájék, tatájék. Kezem felé nyújtom, szíved neked adom, melyet többet vissza soha nem kérek, szeress egy életen át, úgy, mint ahogy én téged, a nász népet már nem várakoztatom, mindenkit Istennek kegyébe ajánlok, áldás a házatokra szívemből kívánom. Esküjükkel fognak egymásévá válni,
menjünk talán mi is nekik gratulálni. Felhívásom nyújtom minden egyes főre. Kedves nász népe, menjünk a szép esküvőre. Kedves ünneplő gyülekezet! A felolvasott bibliai versek talán az egyik legismertebb és legcsodálatosabb része a Bibliának, amelyben Pál apostol a szeretetről beszél. És torokszorító meghatottsággal gondolhatjuk el, mert akkor az én helyében ő lép előre. És akkor arra gondolunk, hogy neki legyen jó. És ez olyan jó dolog, mert nem csak azt tölti el örömmel, akit szeretnek, hanem azt is, aki képes erre a szeretetre. És hát mindannyiunk élete bizonyíték a szeretetre. Így a ti életetek is egyfajta bizonyíték arra, hogy titeket szeretetből küldött az Úristen erre a világra. Szüleitek szeretetéből születtetek, és ahhoz, hogy felnövekedjetek, szükség volt arra, hogy édelgessenek, hogy vigyázzanak rátok, hogy első lépéseiteket kövessék. És akkor most jelképesen meggyújtjuk a gyertyát.
visszanézitek ezt a felvételt, hogy megnézitek a fényképeket, hogy megmutatjátok a gyermekeiteknek, akik majd csodálkozva kérdeznek. Isten engem úgy segélyen. Isten engem úgy segélyen. De ez a kettő égre marad. Add, hogy a szeretet legyen mindig a törvény az ő családjukban, és hogy a többi családtaggal is tovább tudják mindezt gyakorolni. Áld meg mindannyiunk életét, akik most hozzád fohászkodunk, és kérünk téged, hogy segíts meg minket, hogy életünk minden percében érezhessük a te közelségedet és a te segítségedet. Amen. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod. Legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön létezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Elég van most már, nincs. Engedjétek meg nekem azt, hogy megköszönjem a tiszteletos asszonynak, hogy munkáját elvégezve két ifjú szív óhaját Isten színe előtt is hitelesítette. Kívánunk neki sok Vida Ferenc!
Szép volt a mennyasszony, tessék mondani. Tetszenek ismerni a Timit? Igen. Megszorozzák kettőt. Nem igaz. Ahol? Kiherélnek 50 hátszámmalacok, 2 töke van a 100. Hát az ugyanaz. De nem megszorozzák kettőre. Kiherélni két. Kiheréli. Te nagy tudós vagy, de nem feleltél. Mi hidegebb a jegyni? Kukkára többet tud Mi hidegebb a jegyni? Jégnél mi hideg? Ezt talán. Nem. No, mondd a hátvétig, megyek ki a 10 meget van meg. Beülő is egyet fel akartam. Én nőnek hány szobája van? Egy. Nem. Sok. Van egy üres szoba, 2 gyerekszoba, egy babaszoba és egy kiadószoba. Jönnek, álljatok meg, mert kiszolgálunk. Mehetünk tovább? Kicsi sípos, de így jó. Mehetünk tovább? És ilyenkor mit szoktak mondani? Jó szerencsé, sok Isten éltesse az új pár. sokáig az új emberek. Ennyi ezek. Legalább 10 gyermekkel. Tisztelt Hölgyeim! Szót kérek uram, mert szomjasan állsz népe itt a hátam mögött, a nagy szomjúságtól fele meg is szökött. Vőlegény urum, tessék behajtani. Hogy ne találkozunk? Szia! És még hosszú olyan voltam. Ott van a Panamával. Szeretném a szívem rád nevetni. Én nem kívánom sokáig, csak örökre. Oda vagyok magáig, a fekete hajáig. Egyetlen egy szabály.
Tisztesség méltassa a jelenlevőket, szívemből köszöntöm az örömszülőket. Az örömszülők hol vannak? Kérem szépen a megnyitó táncot. Köszönjük szépen nagy tapsot az ifjú párnak, folytatni kell a táncot. Ahogyan az erdő egyetlen láng emészti el. Talán feltétlenek, és már késő közel. A hosszú nyár után, ahogyan ősz étel. Mondd, miért játszott az élet egy játék a színedben. Mert játszol, hogy mindig szeretni kell. Mert amikor a szíved úgy dobog, tudnod kell, hogy hozzád indulok. Hol a boldogságom jön. Nagyon is egyszerűen mosolyog rám a világ. Most lehetsz még, de tudod, te jól van, és én is tudom, hogy szeretném, ha szeretnék.
ezeknek a gyerekeknek az a kívánságuk, hogy a vőlegény a mennyasszony szoknyájára bújjunk be, és énekelje a kedvenc dalát. Tavaszi szél vizet áll, virágok virágok, minden magát ásodnak, virágok virágok, Szexádon, hát ez a csapat kitalált valamit, egy ilyen pohár köszöntőt, és ezt most egy picit hallgassátok meg. Elnézek és mit látok a dombolóanyát, az édes kislány játszott a dobos zongorán, hogy akinek notája nincsen, az szíve sincs, hanem
szépen a tolvajokat, akik ellopták a mennyasszonyt, jöjjenek és mondják el követeléseiket. Gabikám, legalább 2 percig dicsért a jósodot. Drága kedvenc anyósom! Nagyon szeretem az uzapörköltedet is. A puliszkát. Nem szeretem a puliszkát. A főzésen kívül... Az egy... Van 2 percen. Adni nálad. De a legszebb lányodat nekem adtad. És a ruhád is nagyon szép. Meg vannak elégedve a tolvajok? Igen. Hölgyeim és uraim, figyeljenek főként, hozzánk a leves. Hasukban levessel vessék meg az ágyat, kívánunk önöknek hozzá jó étvágyat.
Úgy Attila, fordítva. Ennyi. Nem. Beosztom a szerepeket. Anya, apa. Keresztanya, keresztapa. Megvan értve? Egyszer volt, nem volt egy apa és egy anya, akik nagyon szerettek volna egy gyereket. Apa, gyereket! Már a gyerek megszületése előtt eldöntötték, hogy ki lesz a keresztapa és a keresztanya. Már a bábának is szólta a gyerek születéséről. Sőt, eljártak a templomba, ahol a pap megáldotta őket, hálával az égre tekintett, majd pedig a gyerekre. Szép lassan a gyerek felcseperedett. Szép lassan a gyerek felcseperedett. A szép napon a gyerek megházasodott. A pap tartotta az esküvőt. A tanúk a keresztapa és a keresztanya voltak. Minden nap futnak, a megélhetés véget az apa az anya, a bába a keresztapa, a keresztanya, apa és a gyerek. Nagyon sok kérünk, köszönjük szépen! Pár felét kívánok, nagyon boldogok legyünk, és továbbra is úgy, hogy elkezdték az életet, folytassák, és örömmel, egészséggel, töltséggel és érvényesülnek soha egyet, felejtsék egymást. Kívánunk, és soha nem nyaválják ezt a lépést. Sok szerencsét! Soha nincs mit tenni, elfordítom a fejed, de kicsit jelenleg csókot semmi most kellene szerelem. Célhoz nem érzi, soha jön, valaki hív, valaki vár. És majdnem egy igazi vár, igaz minden percig fölé hajol, átment is tovább, ez majdnem sikerül, majdnem sikerül, egy lépés volt csak azért. Természetül földet van mit ér, és a kerted a virág nélkül van mit ér, és az éj az állam nélkül, életed a mennek nélkül van mit ér.
és meg is ismernél. Tanul neked ül a pitva, az igen a négy, akik eseket elővenjük. Úgy szeretnék, ha lenne szerencsém, ilyen meglátnám, és meg is ismernék. Tudom, nem hagylak el, bár csak eljönnék. Én majd várok rád, hallom, majd elkísérj. Ha kérem, várok rád, ha igen, eljössz hozzám, kell, hogy rád találjam. Ha kérem, várok rád, ha igen, eljössz hozzám, kell, hogy rád találjam. Mondom, mi a szítom, de lány minden bírom. Na, mit tudva, lennek a lászlódva, az én sem engem benne, ez a szítom, az sok mutat szólni róla. Szívem jó a szólad, amit megállsz már volna. Kicsi lány, szia, hello, álljunk össze, még kicsi legó, a kíromány, mondom, mi a szítom, de lány minden bírom. Na, bizony, kicsi lány, szia, hello, álljunk össze, még kicsi legó, a kíromány, mondom, mi a szítom, de lány minden bírom. Na, bizony, te és én a filmákban, na, hamszorozunk az ágban, csak akkor bolnézom, ma úgy van, általában úgy van, megtalálsz a klubban. Nekem benne ez a szigrum, a sok munka szólni róla, csináljunk most olyat, amit meglátjuk majd volna. Kicsi lány, szia, hello, álljunk össze, én kicsi legó, a figyumán, mondom, mi a szigrum, de lány, hímek hívjuk, na bizony, ez a szigrum, nekem bejön ez a szigrum, csak akkor bolizom, ma úgy van, és általában úgy van, lennek a lászlódunkkal. És de nekem bejön ez a szigrum, a sok mutat szólni róla, csináljunk most olyat, amit megválunk már volna. Szia, hello, álljunk össze, ilyen kicsi legó, a figyumán, mondom, mi a szigrum, de lány, hívek hívjuk, na bizony, kicsi lány, szia, hello, álljunk össze, ilyen kicsi legó, a figyumán, mondom, mi a szigrum, de lány, hívek hívjuk, na bizony. reggelibe, akkor bajod nem lehet, a magyarnak csak ez adhat ihletőt.
jaj, de sokád béna szó. Még kiraknál egy szigetre, hol ez a kis elkisel. Jaj, mert a cik fogunk molasztni, amíg a változomban nem tudom felelni. De még egyszer rosszig vezet a boblán, az ő félem is sírozott le. Jaj, mert a cik fogunk molasztni, amíg a Itt van a sűr, jó étvágyat a sűrhöz! Boldog házasságot, még életetek végig, legalább 2 gyereket. Hogy az örömszülőknek jövőre legyen unokája. Jó étvágyat a tortához, Isten éltesse az ifjú pár! Tessék megszelni a tortát! Csendesen
túl közel jönnék. Tracks you down. A master plan. You got my world in the palm of your hand. Well, I know that you got it. Come on and just sell it. Got the cash up in my pocket. You know I gotta get it. Just make sure that it looks like me. So the bouncer don't call the police. And don't tell my daddy stole the keys to his caddy. Don't tell your daddy I gotta get the hell out of this alley. Hey, mister, won't you sell me a fake ID? There's a man in the bar that I'm dying to see. I got my money and you got what I need. Hey, mister, won't you sell me a fake ID? Mister, won't you sell me a fake ID? There's a band in the bar that I'm dying to see. I got my money and you got what I need. Hey, mister, hey, mister. Nagyon érünk a táncosoknak, köszönjük szépen ezt a szép produkciót. Natural, happy, ready, no that no. When it's got for, when it's gone, when it's got for that natural. You got natural, happy, ready, no that no. When it's got for, when it's gone, when it's got for that natural. Now finger in the store, and all it's the kind of bigger than it's on. And I'm just the one I'm on, just the night, this fuck girl, give me time, I'll leave it at that job. Natural happening on that road. When it's got for, when it's gone, when it's got for that. De mexikai parosodok komoly lovagon. Onnan átjövünk vissza híványtalan. Ne lehessen éppen és a életed, hanem adunk ide neked szétülünk veled. Ne lehessen éppen és a életed, hanem adunk ide neked szétülünk veled. Hiszen minden színe szárnyama néha elszáll. Hisz ahol nem vár, ahol nem vár, a soron
csipa üsene sírják, te is beszállsz, helyet találsz, ha néha ismeretlen a csodát, de jó legyen. És szívsőn szerettem, átszállni bomba, átszállni bomba, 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 átszállni bomba, átszállni bomba, bomba. És most mondjuk ki hangosan, mi szívünkbe bujkál, kiáltsuk egyszerre, hogy éljen az Újpár! Na de aki ezt nem bírja, az vetkőzzön derékig, de a poharát azt vigya ki fenékig. Most két kézen nyúljon mindenki zsebébe könnyékig, és a pénztárcáját is üresítse fenékig. Meg van értve? Itt áll most előttünk az ékes mennyasszony, hogy fehér ruhájába utolsót mulasson. Ne adjanak neki karkötőt vagy láncot, járjanak vele mennyasszonyi táncot. Ott az asztalon van egy kastély szegény, töltsék tele az bőségesen szegény. Töltsék tele mindenféle jóval. Román lejjel, forinttal, avagy euróval. A mennyasszony szoknyájáról járják le a ráncot. Itt vagy, kedves mennyasszony, kezdheted a táncot. Arra zenészek, ki az első? Köszönjük szépen, éljen az Újpár, a következő Sassi!
köszönjük mindazoknak, akik ezen a szép ünnepségen részt vettek, és köszönjük mindazoknak, akik hozzájárultak azzal, hogy az ifjú pár ezen a nehéz úton elinduljon. Üdvözlöm az ifjúpárt, a mennyasszonyt onnan vitték el, mint lelkemet, kislányomat, pedig nem vagyok őszintén. De viszont remélem, hogy olyan társaságban és olyan körülmények között került, ahol olyan szeretettel fogadják, mint mi, ahogy szerettük. Mert ő az én abszolút nem rakom mindent, de az én favorit kislányom volt. 3 éves kora óta. Imádom. Tiszteletbeli meghívott vagyok, örvendek, hogy rám is gondolt, és kívánok neki sok szerencsét. Becsüljék meg, mert tudják meg, hogy az ilyen kislányt, ilyen körülmények között, és ide is elkezdett. A faluval mindenkivel szemben, az itthon is megtalálta magát. Örvendünk neki, hogy ott van. De viszont egy szempontból nekünk valaki hiányozni. Tehát én, mint öreg ember, örvendek. De az, hogy ő elment, nem tudja ezt megvalósítani, amit elért. Gabit nagyon szeressük. Az az ember úgy néz ki, hogy az itt született Erzsébet. Ezt közöljék nekik külön, hogy Gabi kimondottan a mi gyermekünk úgy, mint a feleség. Hogy egy mire számít, hagyjuk már a szemes simulát. Az egész szívem szemben, izgatottan szemben, még az ilyen itt hagyom magát. Jó ismerőség, és mindig van, jó barátom, és néhány szerelem, és egy-két a gitárom múljaim, annak folyó, elég a tenger. De ne vacsak, hogy annyi elmúlik az életem. Ne vacsak, hogy annyi szinte ki most eltekem. Rázd meg, rázd meg, rázd meg, rázd meg, rázd. A híres a szalma, rázd meg jól a vár. Rázd meg, rázd meg, rázd meg, rázd meg, rázd. A híres a szalma, rázd meg jól a vár. Keményedbe kellettem,
is vagyok már, vackos sajton a bunkónál. Ne üssen, csak azon tűnj, Isten, nagy fogom, nem mondja semmit sem. De nem szeretség, nem szeretlek téged. Hát érzés nélkül voltak el az évet. Szeretség, nem szeretlek téged. Érzés nélkül voltak el az évet. Minden jobb év, ének ne szérjál. Minden jobb év, ének ne szérjál. Széptem volna akkor, mikor elhagytál. Come on! Hát akkor minden jobb évig élek, ne szírjál. Minden jobb évig élek, ne szírjál. Szívtem volna akkor, mikor elhagytál. Ai, só te pego, ai, só te pego. Ai, só te pego, delícia, delícia, assim você mata. Ai, só te pego, ai, só te pego. As if I'm happy boys. Nekem mikor kinéztem és láttam, de sajnos szemembe sütött a nap. Láttam a magamat szállni az ég, de sajnos szemembe sütött a nap. Főleg azt a tanít, ha emlődik szól rá, főleg azt a tanít, ha emlődik szól rá. Csak gondolom azt, hogy jó, jó, jó. Azért ó sem olyan szép, szemszínet engedni, de nekem ragyog estékét. De nem fájtam a szívek is hajtalom. Nem lesz nekem beszélni a boldog de jó, hogy szabadon vagyok. Nem kell ilyes vagyok, birkálesség. Nem akar járni az utamon. Nem ősülök adatok, én a bemény. De jó, hogy szabadon vagyok. Nem kell ilyes vagyok, birkálesség. Nem akar járni az utamon. Nem ősülök adatok, én a bemény. Nem kell minden stb. Feleség, meg magam jár az utamon. Nem ősülök valahogy ki a remény.
római láb, piros őrnek áll, csupa gyöngy a haján, pici római láb. Rómába jártam én, hogy néha jár elég, pici római láb, piros őrnek áll, csupa gyöngy a haján, pici római láb, pici római láb, piros őrnek áll, pici római láb. Az álmok fontos indilálóval. Mikulás, főleg a boldogságát, kegyetlen szeszélye, hisz tapos. Én azt, de be aki megtalál,
minden jóra engem. Sok gyermeket kívánok az ifjú párnak, és azon kívül még, hogy örökké lőjenek itthon is, ne csak Magyarországon. És visszavétes. Megkövetél a csókja. Téged is, üdvözlöm az egész Exádia Port, aki otthon van a Területen Lakodalomban is, aki együtt mulatnak. Köszönöm minden! Isten kertjében almahol vártam még tovább veled az éven. Az álmod jótos hívján egy álom szívem konyol. Nem tudnék jól aludni, ha elhangozni engem. Tehát gratulálok az zenekarnak, szenzációs éjszakát okozott minden egyes vendégnek. Az ifjú párnak sok boldogságot, gratulálok még egyszer nektek. Minden jót! Most a kedvesek veszélyesünk, ami jársz szélesünk. És ezzel a dallal szeretnénk búcsúzni. Kívánunk az ifjúpárnak hosszú boldog házasságot, minden jót, álmai teljesüljenek, sok gyerekálltást. És azt kívánjuk a barátok, mindig maradjanak.